Ilyetten nézek körbe, hogyha egy pincér közelít, hogy még mit hoz. Homs Szíria harmadik legnagyobb városa, az agglomerációval együtt 1,5 millióan lakják. A közel 1400 éves muszlim uralom ellenére jelentős keresztény közösség is fennmaradt itt. Először a szír ortodox katedrálisba látogattam el. Ez itt a Szent Szűzről elnevezett templom, itt Homsban. Ez a Szíria és a világ egyik legrégibb keresztény temploma is egyúttal. Good morning. We say in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, one God. Amen. Shemabo, Wabro, Uruh, Hayo, Qadisho, Hadaloho, Shario. Amen. God bless you. Aloham Barich. We say Aloham Barich. God bless you. The belt of the Holy Virgin is kept here? It was here at this table when was Patriarch Ephraim the first here. He's discovered the Holy Belt in there. At 1953. From this time until now, the belt here at this church. Most először megnézzük itt az altemplomban az eredeti templomot, amely Krisztus után 59-ből származik, tehát el lehet mondani, hogy elég régi, és utána pedig megnézzük, ha minden igaz, a Szent Szűznek az övét. Tony atya megígérte, hogy megnézhetjük. Na, akkor nézzük meg a Krisztus után 59-ből származó barlangot, amely templomként is üzemelt. Most pedig nézzük meg a Szent Szűz övét, amelyet a történet szerint Szent Tamás hozott ide, mégpedig Indiából. Tehát kicsit összetett a történet. Most még az atya meghívott minket egy kávéra, úgyhogy ezt szeretettel elfogadtuk, ezt a meghívást. Sorry, just one more time. So you're Gerald. Yes. Father Gerald. Yes. Aus Österreich. Freut uns. Freut mich. A várost a római időkben Emessusnak nevezték. Ez a görög Émesza, Émeszosz névből ered. Ebből alakult ki később az arab Homs városnév. Az arabok 637-ben foglalták el a bizánci birodalomtól. A várost a kereszteseknek soha nem sikerült bevenniük, ehelyett Homs a muszlimok egyik fő erőssége lett. Most viszont nézzük meg az itteni szukot, a homsi bazárt. Ez arra szolgál, hogy a süteményeknek ilyen formát adjanak, ide beletömik a tésztát, és akkor így ki lehet rakni, mielőtt kisüti az ember. Ezzel pedig szintén ilyen mintát lehet adni a süteményeknek. Mondjuk hasonló lett a Üzbegisztánban kenyérhez.
Szóval ilyesmi készül azzal a fa alkalmatossággal. Na, kóstoljuk meg ezt a sütit. Kicsit szárad. Ez tényleg teasütemény, kéne hozzá tea. De finom. Nagyon omlós. Igen, több helyen is előfordult, hogy akartunk venni valamit, és amikor megkérdeztük, hogy mennyibe kerül, azt mondta az árus, hogy semennyibe, nem kér pénzt. De mégiscsak szeretnék adni. Akkor megmondta, hogy hát amúgy ennyi, de nem kér pénzt. Szóval így rájuk kellett tukmálni a pénzt. Hát gondolom ez is a vendéglátás, vendégszeretet része. Egyfajta ilyen etikett. De minden alkalommal fizettünk természetesen süteményért, meg bármiért. A szíriai polgárháború idején 2011 és 2014 között Homs az Assad elnökkel szembeni ellenállás egyik központja volt. A szír kormányerőknek 3 évükbe telt, mire a város nagy részét visszafoglalták. Az ostrom alatt Homs jelentős része romba dőlt, és mintegy 3000-en meghaltak. Most onnan jövünk a városközpont, a szuk, vagyis a piac felől, és hát itt egy erősen szétlőtt főutat látunk, és erre az oldalra nem is annyira ajánlatos bemenni, mert nagyon instabilak és veszélyesek az épületek még mindig. A földrengés sem segített, de ezek alapvetően háborús károk. Volt az úr a templomban reggel, és készítettem róla egy fényképet, és elküldtem a fiának, aki Pécsen tanul, orvostan hallgató, és elküldtem neki ezt a fotót, hogy van egy meglepetésem a számára, és nagyon valóban meglepődött. És kérdezte, hogy honnan ismerem őt. Hát mondom, csak erre jártam Homsban, és visszaírt, hogy nagyon kellemes tartózkodást kíván, és boldoggá tettem ezzel a fotóval, szóval nagyon örülök én is. Michael Pécset. Azért mindenféle politikai állásfoglalástól függetlenül gondoljunk bele, hogy milyen lehet azt átélni, megélni, hogy ez történik a városunkkal, ahol üzletek voltak, lakóházak, az emberek élték a békés hétköznapjaikat, és akkor hirtelen ez történik, és ez ma is sok helyütt így van a világban. Viszont ami talán némi reményre ad okot, hogy mégiscsak van itt élet. Ott az úr az autóját mossa, emberek járnak bevásárolni, mosolyognak. Egyébként itt különösen kedvesek valamiért az emberek, nagyon sokszor rám mosolyognak, teljesen hedzsábos, akár nikábos hölgyek is. Szóval valahogy ilyen kedvességet tapasztalok ebben a városban, Homsban. Most megnézzük ezt a mecsetet. Elsőre nem tűnik egy különösebben izgalmas mecsetnek, így kívülről, de egyébként pont most építik újjá. De ami nagyon fontos, hogy ide van eltemetve a nagy muszlim hadvezér, Khalid ibn al-Walid. Ő volt az, aki a 7. században nagyon nagy területeket hódított meg az iszlám számára, például legyőzte a bizánciakat és a perzsákat is, a kor 2 szuper hatalmát. Szóval itt vagyunk a Khalid ibn al-Walid mecsetben, Homsban, és egyébként ezért is, mert ide van ő eltemetve, úgy is hívják, úgy is becézik Homsot, hogy Khalid ibn al-Walid város. Ennek a mecsetnek az előképe az isztambuli kék mecset volt, a Szultán Ahmed szultán mecsete. És még egy érdekesség, hogy most újjáépítik a szír kormány pénzéből egyrészt, másrészt a csecsen elnök Kadirov is támogatta ezt az újjáépítést. Valószínűleg pont azért is, mert a nagy muszlim hadvezér ide van eltemetve, és közben ide is értem, úgyhogy mutatom. Sajnos itt nem lehet bemenni ezen az ajtón most, tehát ez itt Khalid ibn al-Walidnak a sírja, ez pedig az ő fiáé. Ő egyébként az Abdurrahman névre hallgatott, tehát az ő neve Abdurrahman ibn al-Khalid ibn al-Walid. Tehát mindig az atya neve követi a fiú nevét, egy ibn toldalékkal összekötve, az olyan, mint a magyarul azt mondanánk, hogy fi. Szóval aki az iszlám kezdeti sikereiről és hódításairól szeretne többet megtudni, annak mindenképpen érdemes utána olvasnia
Khalid ibn al-Walidnak. Nehezen lehet túlbecsülni az ő történelmi szerepét. Tehát a világtörténelem egyik legnagyobb és legnagyobb hatású hadvezéréről beszélünk, aki ide van eltemetve. Ez a mecset 4 ilyen nagy oszlopra, ilyen erőteljes oszlopra támaszkodik. Ezeket elefántlábaknak is becézik. Gondolom érthető, hogy miért. A 600-as évek közepére, sőt első harmadának a végére, a Mohamed halála után pont eléggé meggyengült az egymással harcoló bizánci és a szasszanida perzsa birodalom, tehát ők addigra már jól kifárasztották egymást, és akkor a muszlim hódítás sikerrel győzte le mind a kettőt, és persze kicsit sántít a párhuzam, de mégis csak a kor két szuperhatalmáról volt szó, tehát kicsit, mint hogyha egy feltörekvő ország legyőzte volna, vagy egy feltörekvő ideológia követői legyőzték volna egyszerre az Amerikai Egyesült Államokat és a Szovjetuniót. A kor szempontjából nagyjából ilyen jelentőségű volt az iszlám hódítás, amelynek az egyik kiemelt hadvezére volt Khalid ibn al-Walid. És elvileg valahol itt tudunk találkozni Jerry atyával, aki Gerald atya Ausztriából. Azt mondta, hogy fél év alatt tanult meg arabul, a nehéz utat választotta, és egyébként Passau környékéről való, de ugye Passau az Németország van, tehát az osztrák oldalról. És mondta, hogy Passaura, hogy hát ahonnan Gizella királynő származik, és így is van. So Bruno Franz was one of the Dutch Jesuits, the missionaries that were sent to the Middle East by the Jesuits in the late 60s, early 70s. He was here in Homs from the 80s on, and he was very famous. So he worked a lot with the community, with Christians and Muslims and so on. At the beginning of the war, about 2012, you know that Homs was under siege, especially this area, and a lot of things were destroyed. This building here was destroyed. This is it's newly built. Almost all of the people left. Franz, as a foreigner, as a priest, was the only one who stayed here in Homs. The situation became worse and worse. The area was closed, and all the families also left the city. Just a few old people stayed here, and people could not go. He welcomed them here at the monastery. So people were sitting here. He welcomed them in rooms. The siege ended at the 13th of May. The early April, somebody came. Now these are stories that were told to us. Nobody could enter. No Jesuit was here. There were people staying here. They say that somebody came and asked him to go with him. They say he was tortured, but he came back. And the same person came after one day. Say, come with us. He said, no, but we can talk to him. So they took him out of this room, put him there, and shot him in the head. It's one of his last notes that he wrote. It's about the hope of Eastern. Death will not prevail. It's actually a symbol of life for us and of hope. And people are still coming every day and pray at his grave. At the Mass, it was Friday night, and at 8 we did the Mass. 9 years, so not something big. The church was full. So this memory is still there. This middle part, it was all rooms. So this middle part, all was destroyed by a rocket. The left room now, you see the new stones and you see the old stones. Homszot ott jártam után 2024. decemberében foglalták el a felkelők, akkor döntötték meg Bashar al-Assad uralmát. A képeit eltávolították, és apja itt látható szobrát is ledöntötték.
Homs és Damaszkusz között nagyjából félúton kitértünk kelet felé, hogy meglátogassuk Abeszíniai Szent Mózes kolostorát. Eredetileg egy római erőd, egy castrum állt itt, aztán a Krisztus utáni 6. században ide érkezett egy keresztény szerzetes, ő volt Abeszíniai Mózes, aki aszketikus életet folytatott itt a hegyen. Utána további szerzetesek érkeztek, főleg a 11. században, akkor, amikor a környék már vagy 400 éve muszlim-arab uralom alatt állt. Az egykori római erődben most 1000 éves keresztény freskókat is láthatunk, csak előbb fel kell túrázni oda. Ezzel az alkalmatossággal ezen a kötélpályán lehet felküldeni élelmiszer utánpótlást oda, meg oda. Ez volt tehát egy római erőd, egy őrtorony, és innen lehetett remekül kontrollálni az ott a síkságon haladó karavánutakat. Szóval a római erődből kialakított templom itt pedig egy újabb felvonó alkalmatosság, ott egy híd, és azon a hídon lehet ahhoz a lépcsőhöz eljutni, és onnan felkapaszkodni a vendégházhoz. Na hát hatoljunk be az egykori római toronyba. Kicsit le kell hajolni. Kicsit nagyon. Megsüti kézünket egy kicsit. Huda nővér, a helyi főapáca mutatta meg nekem a templomot, ezt a szír katolikus templomot, és az 1000 éves freskókat. Azt is elmondta, hogy a muszlim híveket is szeretettel fogadják, számukra meg van jelölve Mekka iránya, ez a kibla, és imaszőnyeget is elhelyeztek. Ez itt fent volt az eredeti réteg a 11. századból, itt görög feliratot látunk, utána a 13. századból arab nyelvű felirat, majd szintén a 13. századból szíriák, vagyis szír nyelvű felirat. Iszonyú érdekesek ezek a rétegek. Ezen a freskon legfölül bal oldalt Pál apostol, jobbra Péter apostol látható, alattuk két oldalt a további apostolok, van egy kereszt, ott szintén középütt fent, alatta, a kereszt alatt Ádám és Éva, és Évától jobbra egy fehér vonal húzódik, attól balra, a vonaltól balra vannak a jó emberek, jobbra pedig a rosszak. Itt lent pedig újra Szent Pétert látjuk, kezében a mennyország kulcsa, körülötte pedig mártírok, apácák, szerzetesek kereszttel a kezükben haladnak a mennyország felé. Huda nővér meghívott minket egy vacsorára ide. Illetve ebédre 2:30 nem vacsora.
Visszaértünk Damaszkuszba, és kicsit átalakult a szobám. Lehet, hogy most nem ez lesz az én szobám. Na, a szobámat, a múltkorit, ami ott van lent, azt éppen felújítják, hogy itt az emeleten kaptam. Na, jó lesz. Itt megalszunk. Megszólalt az iftára hívó ima, én pedig beljebb vagyok egy kis, hát egy pár ezer kalóriával. És most elmegyek sétálni itt Damaszkuszban. És spontán módon betoppantam itt az Umayyad mecset mellett egy étterembe, és kértem egy iftármenüt, úgyhogy már meg is kaptam a levest. És a 3 gatoja. Egyre jobb. Na hát itt el leszek egy darabig, úgy látom. Ilyen ivólészszerűséget szoktak itt inni, az utcán zacskóból is lehet venni, mert ilyen zacskóban árusítják, tehát konkrétan nejlon zacskóban. És igazából nem ez az első alkalom, hogy ilyet iszom. Nekem ilyen gyerekkoromból emlékezetes Gabi fokrém íze van. De úgy kellemes. Nem tudom mi a sorrend, hogy milyen sorrendben kell enni ezt a rengeteg előételet, de hát nem is tudom. Na jó, lássunk neki. Meg kifigyeltem a profiktól, hogy ilyet kell beleszórni, és hozzá citrom. Miután megállapítottam, hogy mennyiféle étel van az asztalon, kaptam gyorsan még 2 főételnek tűnő dolgot. Itt. Hopp, és még a végén sisa is lesz. Úgy érzem, kelepcébe csaltam saját magamat, közben kiérkezett még egy ilyen étel. De most már ilyen ilyetten nézek körbe, hogyha egy pincér közelít, hogy még mit hoz. Tehát én konkrétan a leves fogyasztottam el, valamint ezt a salátát tervezem most. Ezeket a rizses joghurtos ételeket mindig kedveltem. Ez a joghurt, ez ilyen kellemes savanykás ízt ad ennek az ételnek. Szóval ezeket már megkóstoltam. Ez ilyen joghurtos, babos, olajos, szerintem csicseri borsos étel. Ebben pedig csirke van, és zeller, és répa, és gomba, ami ráadásul ilyen konzervgomba. Ez annyira nem győzött meg engem ez az étel. Ez ugye ez a padlizsános, ez nagyon jó volt. A rizs is jól megrakva magokkal, az is finom, meg ez a joghurtos étel is. Szóval minden nagyon finom egyébként, csak hát ezt senki nem bírja megenni. Kicsit aggódtam, hogy nem lesz ennyi pénzem, hogy kifizessem ezt a nagyon durva vacsorát, úgyhogy megkérdeztem itt a főnököt, hogy ez mégis mennyibe fog kerülni, de úgy néz ki, hogy benne vagyok a budgetban. Lehet megtippelni, hogy ez a rengeteg dolog, plusz ez a vízipipa, a sisa, ez mind együtt mennyibe került. Jaj, kaptam még egy tányért, még ez is jön. Sokan. Na jó, erre végképp nem voltam felkészülve, hogy még ez is jön. Ez komoly volt ez a vacsora. Az édességeknek nem igazán tudtam hozzákezdeni. Ez a hatalmas lakoma, ez nagyjából $20 felelt meg, ami mai árfolyamon 6800 forint. Hát otthon valószínűleg ez a 10-szereséből, vagy talán 15-szöröséből jött volna ki ez a vacsora.
hát ez a Szíria ezt tudta fokozni. Rendkívül fárasztó, ugyanakkor nagyon-nagyon izgalmas és nagyon felemelő napon vagyunk túl. Kezdődött azzal, hogy még Homsban elmentünk a Szent Szűzről elnevezett templomba, ahol megismerkedtünk Tony atyával, megismerkedtünk Jerry atyával, aki Gerald néven egy osztrák jezsuita, és ő mutatta meg nekünk azt a helyet, ahol Franz atya, egy holland jezsuita vértanú halált szenvedett a polgárháború alatt, mert nem volt hajlandó elhagyni a híveit. Egész Homsszal kapcsolatban nagyon megmaradt az a kép, hogy hátul teljes szürkeség, pusztulás, sztálingrádi állapotok, és ezelőtt a háttér előtt egy ember a kis piros autóját mossa.